Neil deGrasse Tyson. Neil deGrasse Tyson 1958. október 5-én született, amerikai asztrofizikus, szerző és tudománykommunikátor. Tyson végzett bölcsészként a Harvard Egyetemen, majd a Texasi Egyetemen csillagászként Austinban, és végül Columbia Egyetem csillagászat posztgraduálisként végzett. Megkapta a filozófia mestere 1989-ben szerzett asztrofizikai diplomát. 1991 és 1994 között a posztdoktori kutatásmunkatársat Princeton Egyetem. 1994-ben csatlakozott a Hayden Planetárium, mint munkatárs-tudós, és a Princeton Kar, mint vendégkutató-tudós és előadó. 1996-ban a planetárium igazgatója lett, és felügyelte annak $210 millió újjáépítési projektjét, amely 2000-ben fejeződött be. 1996 óta a Hayden Planetárium igazgatója Ross Föld- és űrközpont New York Cityben. A központ része az Amerikai Természettudományi Múzeum, ahol Tyson 1997-ben megalapította az asztrofizikai tanszéket, és 2003 óta a tanszék tudományos munkatársa. 2001-ben az Egyesült Államokban. Elnök George W. Bush kinevezte Tysont, hogy szolgáljon az Egyesült Államok repülési iparának jövőjével foglalkozó bizottságban. Majd 2004-ben pedig szolgált az Egyesült Államok űrkutatási politikájának végrehajtásával foglalkozó elnöki bizottságában. Ez utóbbi ismertebb nevén a Hold, Mars és azontúl bizottság. Nem sokkal ezután megkapta a NASA kitüntetett közszolgálati érem, a NASA által adományozott legmagasabb polgári kitüntetés. Tyson alelnöke, elnöke és igazgatótanácsának elnöke volt bolygótársaságnak. A PBS program házigazdája is volt Nova Science Now 2011-ig. Részt vett és előadó volt a Hiten Túl, Tudomány, Vallás, Értelem és Tűlelés szimpózium 2006 novemberében. Az USA Nemzeti Tudományos Akadémia díjazott Tysont a Közjóléti érem 2015-ben, rendkívüli szerepéért a közvélemény tudomány csodáival kapcsolatos izgalmában díjat kapta. 2012. márciusában Tyson tanúskodott az Egyesült Államok Szenátusának Tudományos Bizottságának a NASA problémáiról. Neil deGrasse Tyson gyakran tárgyalja, mi történne, ha a Föld forgása hirtelen leállna. Ez egy drámai, de rendkívül tanulságos gondolatkísérlet, amely rávilágít bolygónk dinamikájának fontosságára. Íme a részletes folyamat. Miért forgunk? Először is fontos megérteni, miért forog a Föld. Bolygónk az univerzum anyagának összeomlásából keletkezett. Ahogy az anyag egyre sűrűbbé vált és gravitációsan vonzotta egymást, megőrizte az eredeti molekulák és gázok forgási mozgását. Ez a szögimpulzus megmaradás elve. Egy forgórendszer, ha nincs külső erő, amely megváltoztatná, megőrzi a forgási sebességét. Mi történne, ha hirtelen leállna a Föld forgása? Tegyük fel, hogy valamilyen elképzelhetetlen okból kifolyólag a Föld hirtelen teljesen leállna a tengelye körüli forgásban, miközben a keringése a nap körül megmaradna. 1. Minden, ami nincs rögzítve, elrepül. Pusztítás és sebesség. A Föld egyenese körül 1670 km/h sebességgel forog az egyenlítőnél. Ahogy távolodunk az egyenlítőtől a sarkok felé, ez a sebesség fokozatosan csökken. Ha a Föld hirtelen megállna, minden, ami nincs sziklaszilárdan rögzítve a földkérekhez, beleértve az embereket, épületeket, autókat, fákat, állatokat, folyókat, tavakat és óceánokat, folytatná a mozgását eredeti sebességével. Ez azt jelenteni, hogy az egyenlítő közelében minden óránként több mint 1600 km/s sebességgel repülne kelet felé. Ez olyan, mintha egy száguldó vonat hirtelen megállna, és minden utasa előre repülne. A szuperhurrikánok és szökőárok. Az óceánok vize is hatalmas sebességgel rohanna tovább, elmosva a szárazföld nagy részét.
A légkör, amely szintén forog a Földdel, folytatna a mozgását, óriási, elképzelhetetlen erejű hurikánokat és szelet okozva, amelyek letépnének mindent, ami az útjába kerül. A szél sebessége meghaladna a hangsebességet, ezzel robbanások erejével pusztítva el a felszínt. 2. A kéreg megrepedése és földrengések. Óriási feszültség. A föld kérge, köpenye és magja mind forog. Egy hirtelen megállás óriási feszültséget okozna a bolygó belsejében. Ez hatalmas erejű földrengéseket, vulkánkitöréseket és a földkéreg hatalmas repedéseit váltana ki. Hegyek szakadnának szét, völgyek alakulnának ki. 3. Az óceánok átrendeződése. Egyenlítői kidudorodás. A Föld forgása miatt bolygónk egyenlítői kidudorodással rendelkezik, azaz lapultabb a sarkoknál és kisebb az egyenlítőnél. Ennek oka a centrifugális erő, ami kilapítja a bolygót. Ha a forgás megszűnne, ez a kidudorodás lassan eltűnne. Víz a sarkok felé. Az óceánok vize, amit eddig az egyenlítőnél tartotta a centrifugális erő, most a gravitáció hatására a sarkok felé áramlana. Ez azt jelentené, hogy az egyenlítő körüli területek kiszáradnának, míg a sarkok körüli régiók hatalmas mélységű óceánokká válnának. Valószínűleg 2 gigantikus óceán alakulna ki a sarkoknál, és egy hatalmas kontinens az egyenlítő mentén. Hőmérsékleti extrémek és éghajlatváltozás. A napi ciklus hiánya. A Föld forgása felelős a nappalok és éjszakák váltakozásáért. Ha a forgás leállna, az egyik félteke állandóan a nap felé fordulna, ami elviselhetetlen hőséget és szárazságot eredményezne, elpárologtatva az összes vizet. A másik félteke örök sötétségbe borulna, és extrém hideg jégvilággá változna. Légkör összeomlása. A hőmérsékleti különbségek és a légkör dinamikájának megszűnése miatt valószínűleg a légkör is drámai módon átalakulna, esetleg elvékonyodna, az összeomlana. A mágneses mező megszűnése és sugárzás. Mag forgása. A Föld mágneses mezőjét a folyékony külső magban áramló forgó vas kelti. Ha a Föld forgása leállna, valószínűleg a külső magban lévő áramlások is megszűnnének, vagy drasztikusan lelassulnának, ami a mágneses mező összeomlásához vezetne. Kozmikus sugárzás. A mágneses mező véd minket a napból érkező káros kozmikus sugárzástól. Ennek hiányában a sugárzás elpusztítaná az életet, ami esetleg túlélte volna az első katasztrófát. Mit jelent ez? Neil deGrasse Tyson gyakran használja ezt a példát, hogy hangsúlyozza, milyen törékeny az egyensúly, ami az életet lehetővé teszi a Földön. A Föld forgása nem csupán egy érdekes jelenség, hanem alapvető fontosságú az éghajlatunk, az óceánjaink és a légkörünk stabilitása szempontjából, és végső soron az élet fennmaradásához. Egy ilyen esemény egyértelműen a teljes pusztuláshoz vezetne, és megmutatja, milyen mértékben vagyunk a bolygónk fizikai tulajdonságaira utalva. Képzelje el a Földet, ahogy a forgás hirtelen leáll, és minden, ami rajta van, kelet felé repül óriási sebességgel. Íme egy lehetséges vizualizáció. Értelmezés. Neil deGrasse Tyson szerintem nem véletlenül tart előadásokat és beszélgetéseket a Föld leállásáról. A forgatókönyve aprólékos és jól kidolgozott. Olyan érzése van az embernek, mintha figyelmeztetni akarna. Természetes az egész gondolatmenet, csak fikció és találgatás. Szép napot nektek, sziasztok!